Én ezt nem értem. Tehát, mi van? Amikor a Szenszély azt mondja, hogy kiáll, ezen múlik a vizsgát, akkor kiáll, ami innen jön, és úgy bömbölsz, üvöltesz, mint egy harcos, mint egy karatéka. Mert ő mondja, vafata? Nem volt rossz. Amikor egy kicsit összeszedtétek magatokat, akkor már az ütések, rugások szétfognak. Azon már alakult. Jó volt. Figyeljetek, bejöttök a dojóba, meglátszok a Szenszély. Amikor a dojóba bejöttök kétszer, ugyanúgy, mint tegnap, ugyanúgy tegnap előtt. 20. Az egyik lesz a dojónak, akkor lesz a másik 20 pedig lesz a és mentek oda hozzá. Ez nem volt nyilvánvaló az edzéseken? És Szenszély szól, és akkor ott vagytok, mint a néma gyerekek. Mi van? Tehát ez nem megy. Usz! És kiáll. Menjetek, pihenjetek, jó? Amikor visszajöttök, figyelj, amikor valaki visszajött, és úgy jön be a dojóba, hogy se húsz Szenszélynek, nem, ez az utolsó. Figyelj rám, 3-4-3-kor, amikor itt lesz, hogy beöltözve. Nem köszönjük, hogy Szenszély. 20 nélkül jössz be a dojóba, nem kapod meg az övet, és nem járhatsz hozzám karatézni. Nem leszel sírokály karatéka. Megértetted? Most fogunk sorakozni, és akkor megyünk ebédelni, és akkor utána már pihenünk, és akkor készülünk a harcra.